Sziasztok srácok, ebben a videóban megpróbálom a Stumble Guys-ba kivinni milyen pálya legyen. A Jungle Roll pályát megpróbálom hibátlanul kivinni. Úgyhogy először is megnézzük, amíg betölt. Bocsi az aér a háttérben, de most asztalos munkát végeznek, azt, hogy miért, én se tudom. Úgyhogy menjünk is a Jungle Roll-ra. Nem tudom, hogy hívjak be barátomat, mert nem akarom, hogy szívasson. Hát behívom akkor inkább a barátaimat, csak akkor kikapcsolom a speciál motokat. Nyugi, van speciális a motoim. Csak egy. Na, valakit behívunk. Na, valaki bejön. 5, 4, 3, 2, 1. Senki. Jó. Okés. Hát akkor most amúgy nyugodtan be lehet friendelni, mindjárt meg is mutatom a nevem, meg itt a játékba is. Ki fogok törölni minden friendámat, és be fogok rakni, ott látjátok, nagy J, K-A-R, ilyen 2 pont, de nem 2 pont, mert alatta van ilyen vesző, ilyen állóvonal, amit hogyha billentyű, aki valaki gépen akar befriendelni, annál a W-nél találja. Úgyhogy ezt megpróbálom most kivinni hibátlanul, és utána ilyen záróvonal, vagy nem tudom mi ez, és oda nagybetűvel, hogy ez, mind a 2 nagybetű. Srácok, megállt a szívem. Mert ma már majdnem leestem. Úgyhogy... Itt van egy ilyen trükköm, hogy ide fönnmászok. Megvárjuk a botot. Figyeljetek, srácok, nagy trükk, hol a bot? Hol van? Na, azt tudod, mikor fogom én megvárni. Nagy méterre volt. Hát, srácok, ez ennyi lett volna ez a videó, mert ki tudtam vinni hibátlanul, úgyhogy szerintem... Mondjátok. Szerintem sziasztok, úgyhogy sziasztok!